Tisztelt gyülekezet, nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit ezen újabb szombatkézdési áhítatunkon. Az 593-as éneket keressük meg és énekeljük együttesen. Édenből jő a nyugalomnak, 593. Miért az Úr, hogy leboruljunk és megkérjük idős Verebi László testvért egy kezdjén már.
Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, ismételten ezen ma esti alkalommal. Szeretettel köszöntöm az interneten keresztül jelenlevőket is, és kívánom, hogy egész szent szombatnap folyamán érezhessük a Jóistennek az áldását. Ma esti gondolataink a Kolossé írott levél első fejezetében, és ott pedig a 12. verssel kezdődnek, tehát Kolossé levél első fejezetének a 12. verse eképpen hangzik. Hálákat adván az Atyának, aki alkalmasokká tett minket a szentek örökségében való részvételre a világosságban. Valóban ezért hálás kell lenni a Jóistennek, hogy annak ellenére, hogy bűnös emberek vagyunk, bűnös, nyomorult életet folytatunk itt a Földön, és mégis alkalmassá tud tenni bennünket, és alkalmassá tesz, hogy a szentek örökségéből részesülhessünk. Már a kezdő éneket is ennek a fényében választottam, igaz, Édenből jön a nyugalomnap is, és valóban az Édenben kezdődött minden, ami a földi történelmünkhöz kapcsolódik, és ami elindította ezen egész földi történelmünket. És úgy gondoltam, hogy ha tényleg a Jóistennek köszönhetjük, és hálásak kell legyünk azért, hogy ő tesz alkalmassá bennünket, hogy a szentek örökségében részesüljünk, és gondolom itt a mennyországra gondolhatunk, hogy egy örök életen át élhetünk boldogságban a mi Istenünkkel. Ez valamihez hasonlítható, és pedig ahhoz hasonlítható, hogy milyen élet volt valamikor az Édenkertben. Hisz amilyen életre a Jóisten eredetileg teremtett bennünket, nem azért teremtett, hogy aztán az elmúljon, hanem ő úgy indított el az embert, hogy mint aki az örökkévalóságba indítja el. Hogy innen mi kiestünk, azt mondja, de ő segít nekünket, hogy visszakerüljünk oda. És az, hogy ne veszítsük el a mi reménységünket, ne veszítsük el, vagy ne homályosodjon el a mi szemünk előtt ez a valódi cél, úgy gondoltam azért néha nem árt az, hogy egy kicsit úgy, hogy visszaemlékezünk arra, hogy hát milyen is volt, vagyis milyen is lesz az, ami vár ránk, és pedig a szentek öröksége. Úgyhogy szeretném, hogyha megnéznénk ma esti folyamán egy kicsit közelebbről, mondjuk, hogy ismétlés formában, hogy milyen is volt az élet az Édenben. A Biblia első lapjain a második fejezetben a 8. és a 15. verset olvasom. És ültette az Úristen egy kertet Édenben, napkelet felől, és abba helyezteti az embert, akit formált vala. 15. versben, és vevé az Úristen az embert, és helyezteti őt az Éden kertjébe, hogy művelje és őrizze azt. Igaz, tehát látjuk azt, hogy maga Jóisten így indított el az embert, miután megteremtett mindent, és magát az embert is, és valóban az első szent nap is beállt. Innentől fogva az embernek az otthona lényegében az Édenkert volt. Így olvasom több gondolatban a Nagyorvos lábnyomában című könyvünkben is, Isten olyan környezetet választott őszüleinknek, amely a legjobban szolgálta egészségüket, boldogságukat, és a Jóisten nem egy palotát készített az ő számukra, ami tele van fényűzéssel, arannyal, ezüsttel, és mindenféle, mondjuk úgy mesterkélten díszített dolgokkal, ami biztos, hogy csodálatos lett volna, ami az Isten kezéből kerül ki ez is, hanem ő mégis, azt mondja, olyan környezetet választott, ahol úgy az egészségüket, mint az ő boldogságokat a legjobban szolgálta. És ez nem más volt, mint maga egy úgy az Édenkert. Közvetlenül a természetbe helyezte őket. És ott voltak a bokrok, otthongyanánt, ott voltak a virágok, ott voltak a csodálatos fák, illatos környezet, és mindezek valóban az embernek az egészségét, boldogságát szolgálták. Olyan érdekesen találtam itt is egy-egy mondatban a Pátriárkák és Proféták című könyvben is,
Például milyen is volt ez a lakás? Azt mondja, hogy ez a kert volt a lakásuk. És azt mondja, hogy a kék ég volt a boltozata. Pompás virágokkal, élő zöld szőnyeggel díszített föld a padlózata. És a gyönyörű fák, levéldíszes ágai vontak mennyezetet az ágy fölé. Csak úgy gyönyörű leírás, igaz, hogy milyen is volt ez az otthon. Visszább egy lappal, hogyha azt mondjuk, hogy maga a kert volt az otthon, ami azért nem egy kicsi dolog volt, mint ma egy ház, igaz, hanem azért gondolom ez egy terjedelmesebb valami lehetett, egy ki tudja hány hektáron vagy holdon elterülő otthon volt ez, de ezen belül nekik volt egy kis házuk vajon, ahova mégis behúzódtak, és ahol tényleg az igazi otthonnak a melege meg lehetett? Hogy gondoljátok, volt? Nem volt. Hát olyan ház, mint nekünk, olyan nem volt. De viszont, ahogy az eblőbb olvastuk, hogy fű volt a szőnyeg, igaz, és virágok és fák, hát nézzétek meg, hogy például egy másik leírásban eképpen olvassuk, azt mondja, hogy a Jóisten egy kertet készített elsősorban otthonukként, tehát az egész kert volt az otthon. De ebben a kertben volt mindenféle fa, közülük sok megrakottan illatos, ízletes gyümölcsel. Voltak ott szöllőtövek, nagyon kellemes a szemnek, és a legváltozatosabb színű csábító gyümölcsöktől roskadozva. Ádámnak és Évának kellett szöllővesszőkből lugast alakítani, így készítve maguknak lakást a gyümölcsel borított élő lombozatból. Így is mondhatnánk, hogy egy saját maguk által szőt, vagy pedig nem szőt, hanem úgy igazították a kis hajtásokat, hogy végül is egy kis, mondjuk úgy szőlő lugas fészekben volt az az igazi meghitt meleg otthon, amit ugyebár mi is otthonnak minősítünk, és ahol mindig visszamegyünk, és leadjuk a fejünket pihenőre. Tehát valami ilyesmi volt nekik is, de ez is a természetből és ezen csodálatos szépségekből tevődött össze. Madarok éneke, csodálatos színpompája, állatok mozgása és az állatoknak a látványa mind-mind ott volt, és csodálatossá tette ezt az embereknek a számára. Mert ott volt minden romlatlan volt, minden tiszta volt, és a Jóisten, hogy olvastuk? Oda tette őket, hogy műveljék és őrizzék ezt a kertet. Egy másik gondolat azt mondja, hogy mindennapi munkájuk egészséget és örömet kínált az ő számukra. Hisz naponta találkozhattak az ő teremtőjükkel, és ő is tanította őket minden csodálatos bölcsességre. Isten megáldotta őket képességekkel, és pedig olyan csodálatos képességek, amely mind a mai napig lényegében birtokában lehetünk ezeknek, és pedig, hogy értékeljék a szépet, hogy értékeljék a harmóniát, ahogy össze van állítva ez az egész kert, és ahogy az fenntartja a Jóisten azt minden nap, és ahogy az egyik napról a másikra átmegy, hogy örömet találjanak a természet valóságos szépségeiben. Tehát mind ezek a dolgok, amelyeket a Jóisten ajándékként adott az embernek, és képességekkel áldotta meg őket. Mert ma sem mindenki tudja ezt a képességet elsajátítani. Van, aki nem értékeli a természetet, valaki nem értékeli a szépet, van, aki csak rongálni tudja, és kihasználni tudja, és ezeknek nincs meg ez a képességük, amit megint a Jóisten tud adni ahhoz, hogy a körforgás és a harmónia megmaradjon. Inkább az emberi alkotások között élünk. Általában akkor vagyunk úgy igazán a természetben, amikor esetleg kimegyünk egy kicsit kirándulni, egy pár órát kint vagyunk, vagy egy pár napot kint vagyunk, és akkor úgy érezzük valójában a természetnek a közelségét, az arcunkon is látszik, hogy kicsit többet voltunk kint, és a szél, mint hogy a nyáron is igaz, rátette a bélyegét a mi arcunkra, de viszont nagyon kevés az idő, főleg akik a városokban laknak, még kevesebb időt tudnak a természetre fordítani, és több időt tölt az embereknek a nagy hányada inkább a beton dzsungelben,
mint a valóságos dzsungelben. És ez viszont olyan hátránnyal jár, hogy az ember nem tud annyira közel lenni az ő teremtőjéhez. És ez meglátszik az embereknek az életén, viselkedésén, mert sokkal kevesebb örömet tud a teremtő adni azon környezetben, ahol a mi saját kezünk alkotásai körül vagyunk állandóan. Tehát a Jóisten egy kertet ültetett szépet, hogy örömet szerezzen az ember számára. Egy-két idézetet is kerestem ezzel kapcsolatosan, csak úgy két dolgot hadd említsek meg belőle. Itt a válogatott bizonyságtételekben azt a gondolatot pártolja a prófétanő, hogy hát, ha csak lehet minél többet, többen, inkább ne a városokban, hanem a vidéken lakjunk és éljünk, és a vidékről dolgozzuk be, mondjuk úgy missziómunka által a városokat. Például ilyeneket mondunk, hogy ne tekintsd lemondásnak, hogy a hegyek és dombok közé kell költöznöd, inkább keresd azt a visszavonultságot, ahol egyedül lehetsz Istennel, és megismerheted akaratát és útját. A természet látványa, a teremtő keze munkájának tanulmányozása által észrevétlenül átváltozzunk ugyanarra a képmásra. De hogyha nem abban a környezetben vagyunk, mennyivel nehezebb ez a változás. Aztán menjetek ki a városokból, vidéki területekre, ahol a házak nincsenek összezsúfolva, és ahol szabad lehetsz az ellenség hatásától. És még sok hasonló gondolatot mond, tehát nem azt jelenti, hogy most a városi környezetben vagyunk, nem lehet igaz a Jóistennek szolgálni. De viszont ajánlott, és aki csak tudja és megteheti, azt mondja, a Jóisten sokkal többet tudna adni az embernek, sokkal többet tudnánk az ők közelében lenni, hogyha a természethez közelebb lennénk. Egy másik gondolatot is szeretnék, hogyha megtekintenénk, az milyen volt az élet az Édenben, ugyebár ez a témánk ma este, hogy hogyan gondoskodott Isten ugyebár az egészséges táplálkozásukról. Mert ez is hozzá tartozik az életben való, az Édenben való élethez. Ugyebár itt a 31. vers, az első fejezet végén azt mondja, hogy és látta Isten, hogy minden, amit teremtett vala, íme igen jó. Tehát sok mindent adott a Jóisten, adott növényeket, adott állatokat, azt mondja, amit teremtett, mindent jónak látott, és a második fejezet 9. versében mondja, és nevele az Úristen a földbe mindenféle fát, tekintedre kedvest, eledelre jót, és az élet fáját is a kertnek közepette, és a jó és gonosz tudásnak fáját. Tehát mi is volt az étrendjük, hogy végig tekintenénk, nem minden szöveget olvasunk el. Jóisten maghozó füveket rendelt, ez ma gabonának nevezzük, vagy maghozó gyümölcsöket, amelyek ugyebár az egész gyümölcs készletet, ami a földön rendelkezésünkre áll, megint ide érthetjük bele. És azt mondja, a mezőnek füvét is, amit majd aztán később itt a 3. fejezet 18. versében is mondja, hogy töviset, bogáncskorót, teremjen tenéked, és egyed a mezőnek füvét. Igazán itt már sok olyan vadnövény és bogáncs és gyom, úgymond, amelyek nem éppen a mindennapi étkezésünket szolgálják, de ide tartoznak majd aztán a zöldségfélék, és az a rengeteg sok gyógynövény, ami lényegében megint az embernek a javát szolgálja. Tehát ez volt az eredeti étrend, amit a Jóisten az Édenkerttől úgy látta, hogy az ember számára hasznos és egészséges és örömöt szerez. De mit vonjunk le ebből tanulságképpen? Hogy mind a mai napig erre kéne törekedjünk, hogy a legegyszerűbb, a legtermészetesebb formájában tudjuk elfogyasztani azokat az ételeket, amelyek elébünk vannak téve táplálék gyanánt. Épp a tegnap is eszembe jutott, pont mentem és a benzinkútnál fizettem, és láttam, hogy hát eddig nem így volt a pót, egészen másképp volt a pót. Most már olyan pótok vannak, hogy hozzáférjél és kifizessed, egy ilyen óriási, hogy mondjam, ilyen
polcok vannak, és megint tele van mindenféle édességgel ezzel azzal, hogy ameddig ott állsz és várod a sorodat, hát ha megkívánod az egyiket, és akkor már azt is megveszed. Ugye erre törekszenek mindig, és úgy elnéztem, hogy hát olyan színesek voltak, ez pont csokoládés pult volt, mindenféle csokoládé rajta, de valahogy egy olyan érzés jött bennem, hogy hát hogy mennyi méreg lehet ebbe, igaz? Aztán néztem a másik polcot, és úgy eszembe jutott, hogy tényleg amit az üzletben veszünk, és ilyen olyan szép csomagolásban van, minden már át van gyúrva, át van készítve, és mennyire óvakodni kéne ezektől, és mennyire oda kéne figyelni arra, hogy tényleg az ember minél egészségesebben táplálkozzon. És az utóbbi napokban, nem tudom, ennek folytán, de úgyból eszembe jutott, hát milyen jó volt az aludtej, igaz? Hát akkor egy kis aludtejet oda tettem, hogy, és úgy eredetileg, akkor milyen jó egy kis fokhagymás, pirítos, olajos kenyér, igaz? Az avokádót is nem kutyulom össze ezzel-azzal, úgy, ahogy van, csak megsózza az ember és megeszi. Tehát szinte az embernek az természete, hogy egy kicsit erre rááll és gondolkozik, akkor rögtön vágyik arra, hogy hát, hogy minél természetesebb formájában az ember ne azt vegye meg, amit elébe tesznek, valamit muszáj megvegyünk. De törekedni arra, hogyha lehet, minél kevesebb legyen ez, mert a Jóisten így tárta elébünk. Az úgy olvasok, hogy erőt, szívóságot, szellemi frissességet biztosítottak az embernek, ellenben minden más bonyolult táplálkozással szemben. Ugyebár a Jóisten körülvette az embereket, Ádámot és Évát, növényekkel és állatokkal. Milyen volt az ő kapcsolatuk az állatokkal és a növényekkel? Tehát ezekkel az élőlényekkel, mert mondjuk, hogy növényeket nem nevezhetjük olyan élőlényeknek, mint az állatok, de viszont mégis élőlények olyan formában, növények, élet van bennük, és mindez az ember környezetében volt. Így javaslom a 19. versben, és formálta az Úristen a földbe mindenféle mezei vadat, mindenféle égi madarat, és elvívi az emberhez, hogy lássa, minek nevezze azokat, mert amely nevet adott az ember az élő állatnak, az annak a neve. És hogyha összekapcsoljuk ezt az Ésaiás könyvében, mert ugyebár amit most itten beszélgetünk, és az Édenkertről, úgy édekeltre visszemlékezünk, ezt mind úgy kell szemléljük, hogy valami hasonló fog történni majd ismét az örökké valóságban, mert ide akar a Jóisten visszahelyezni bennünket. És itt az Ésaiás 11. fejezetében a 6. verstől olvasom, és lakozik a farkas a bárányjal, és a párduc a kecskefiúval fekszik, a borjú és az oroszlán kölyök és a kövér barom együtt lesznek, és egy kis gyermek őrzi azokat, a tehén és medve legelnek, és együtt feküsznek a fiaik, az oroszlán, mint az ökör, szalmát eszik. Igaz? És olvashatnánk tovább, például a 9. vers. És nem ártanak, nem pusztítanak sehol szentségemnek hegyén, mert teljes lészen a föld az Úr ismeretével, mint a vizek a tengert, mint a vizek a tengert beborítják. Tehát milyen csodálatos volt, és milyen csodálatos lesz, hogy az állatok is békességben voltak egymással, és akkor is bizonyára igényelték az állatok a kedvességet, a szeretetet, és mind a mai napig vannak állatok, amelyek ugyebár közelebb vannak az emberhez, és igénylik ezt, és viszonozzák a kedvességet és a szeretetet, de hogyha jól belegondolunk, hogyha meg is romlott ez a természet olyan formában, hogy vadállatok is lettek, de még a vadállatok, a ragadozók is megérzik azt, hogy ha szeretettel fordulnak irántuk, és igyekeznek viszonozni azt. Tehát számtalan esetet említhetnénk, amikor tényleg emberek megtapasztalták ezt a vadonban. Hadd olvasak itt egyetlen gondolatot, azt mondja, Ádám jól ismert minden élő teremtményt, a vízben játszadozó hatalmas leviátántól, a napsugárban lebegő porszemnyi bogárig, mindegyiknek ő adott nevet, ismerte természetüket és szokásaikat, Isten dicsőségét az egekbe, a rendben keringő megszámlálhatatlan világot, azt, hogy miként lebegnek a felhők, a fény és a hang, a nappal és az éjszaka titkai, őszüleink mind tanulmányozhatták. Az erdő minden levele, a hegyek minden köve, minden fénylő csillag, a föld, a levegő és az égbolt Isten nevét hordta magán.
A teremtés rendje és harmóniája végtelen bölcsességről és hatalomról beszélt. Mindig felfedezhettek valamilyen szépséget, amely még jobban elmélyítette szívükben a szeretetet, és hálájuk újabb kifejezésre, hálájukat újabb kifejezésre indította Isten iránt. Tehát valami csodálatos összhang volt az, amit egyedül maga Jóisten volt, aki megtanította őket erre. Már említettük, de hadd térjünk még vissza egy kicsit arra, hogy milyen tevékenységgel is bízta meg a Jóisten az embert. 15. versben olvastuk, a második fejezetben az Úristen vevé az embert, és helyezteti az édenkertjébe, hogy művelje és őrizze azt. Úgy elgondolkozunk azon, hogy hát miért kellett dolgozni Ádámnak, hogyha mindene megvolt? Hát még a hálószobája plafonjában is csüngtek a szöllők, igaz? Tehát csak ki kellett nyújtsa a kezét, leszakítson egyet, és hogy arrébb ment. Hát szinte minden ebből állt. Hát mit kellett itt még dolgozni? Így ma is ugye elmegyünk egy ilyen helyre, ahol, vagy még vannak a világon ilyen helyek, ahol csak úgy nem is kell gondozni, és mégis a gyümölcsök teremnek a fákon, csüngnek, épp csak le kell szakítani, és el kell fogyasztani, és akkor mit kell még dolgozni? És főleg abban a csodálatos és tiszta, romlatlan környezetben, hát mit kellett Ádámnak dolgozni? És a Jóisten mégis azt mondja, hogy művelt és őrizt. Isten Ádámra a teremtett dolgoknak a tovább formálását bízta. Jóisten valóban oda ajándékozta Ádámnak az Éden kertjét, hogy művelje, de ez azt jelentette, hogy lehetett tovább alakítani. Lehetett magot elültetni, lehetett a hajtásokat igazgatni, lehetett gondozni őket, lehetett használati eszközöket készíteni, igaz, lehetett sok minden dolgot felfedezni, és a Jóisten azt szerette volna, hogy ugyebár aztán szaporodjatok, sokasodjatok, töltsétek be a földet, és aztán az ő gyermekeiknek is ültessenek egy kertet. Igaz? Mert akkor az otthon a kert volt, az édenkert volt. És hogyha nőttek volna, szaporodtak volna, Jóisten azt szerette volna, hogy az egész föld lassan édenkerté változzon, ahol csodálatos boldogságban élhetnek az emberek. És ehhez már dolgozni kellett, művelni kellett, őrizni kellett, ültetni, hajtásokat venni, és ki tudja, hogy mint, ahogy a Jóisten oktatta és tanította őket. Hogyha a bűneset után az ember milyen alkotásokat tudott létrehozni, igaz? Hát mire lett volna képes az ember, hogyha nem esik bűnbe? Azzal a bölcsességgel, határtalan bölcsességgel, amit a Jóisten ajándékozott az embernek. És még nagyon sok bölcsesség már elveszett. Mert ma se tudják, hogy építették a piramisokat, igaz? Honnan szedték a sivatagba azokat a köveket? Lehet, az mind homok, de valamivel beöntötték, mint ma, hogy öntik a kofrásba a betont. Nem tudják, mert honnan hozták volna, igaz? Olyan technikák, amelyeket ma már nem tudnak. Ki tudja, milyen technikával építették a Bábel-tornyát, igaz? El se tudjuk képzelni, hogy mi lehetett ott. De mi lehet volna, hogyha nem esik az ember bűnbe? Isten azért, vagyis Istennek az akarata volt az, hogy az ember alkosson, az ember tevékenykedjen, és lássák meg a saját munkájuknak az eredményét. Mert az Jóisten is visszatekintett, és azt mondta, hogy íme minden igen jó. Az embernek is ezt az örömet akart adni, hogy mindig visszatekintsen az elmúlt hétre, és azt mondja, hogy íme, amit csináltam, minden igen jó. Ti viszont szoktatok tekinteni, kedves testvérek, az elmúlt hétre? Mert most pont például ennek az ideje van, igaz? Péntek este van, és vissza kell tekinteni, hogy na mit is tettem én ezen a héten, és íme minden igen jó, vagy nem igen tudjuk mindenre rámondani, hogy hát igen jó volt minden.
Pedig Jóisten ezt szeretné, hogy amit teszünk, amiben tevékenykedünk, amire ráteszünk a kezünket, az hasznos legyen, szép legyen, másokon segítsünk, tényleg az emberiség hasznára váljon. És nyugodtan tudjuk visszatekinteni, hogy az Jóisten velünk volt, és amit arrébb tettünk, az tényleg az valakinek a hasznára volt. És akkor elmondhatjuk, hogy igen, köszönjük Uram, hogy velünk voltál, adtál erőt mindehez, és igen, jó minden, amit tettünk. Ha nem egészen így teltek, vagy telt az elmúlt hetünk, törekedjünk arra, hogy ilyen formában tekintsünk vissza péntek esténként. És engedjétek meg, hogy arról is ejtsünk egy pár szót, mert az édenkertben még történtek dolgok ezen kívül, amiket elmondtam. Mert voltak élőlények, de nem csak növények formájában volt élet, és nem csak állatok formájában, és volt ott még két ember is, igaz? Mert ők uralkodtak mindezeken, hanem az embereknek volt még kapcsolatuk Ádámnak és Évának mennyei lényekkel is. És így olvassuk a 3. fejezet 8. versében, és meghallák az Úristen szavát, aki hűvös alkonyatkor a kertben jár vala, és elrejtőzik az ember és az ő felesége az Úristen elől a kert fái között. De nem hiszem, hogy csak ezen a reggelen történt ez, hanem bizonyára nagyon sokszor, ameddig ők az édenkertben voltak, meghallották az Úr szavát, már hűvös alkonyatkor az Úr kereste őket. Igaz, ez is egy érdekes dolog, hogy már milyen korán lehet az Istennel találkozni. Milyen korán keres az Isten, még alig indul a nap, a Jóisten már ébren van, igaz? És már keresi az embert, hogy merre vagy, mert szeretnék veled találkozni. Szeretném megbeszélni veled, hogy mit is terveztél a mai napra. Mi az a munkamenet, amit én szeretnék, hogy te elvégezzél, és aztán egyeztessük a programot. Ezt mind a mai napig a Jóisten ezt teszi, és keresi az embereket, keres bennünket hűvös alkonyatkor, hogy találkozzon velünk, hogy úgy induljon a napunk, hogy az Isten áldása lehessen rajta. Ők tanulók, Ádám és Éva tanuló volt az Isten iskolájában. Isten bölcsesség által tanította őket. Évezték az angyaloknak a társaságát, beszélhettek a Jóistennel szemtől szembe, nap mint nap. Ott lehetett maga Jézus Krisztus, igaz? Aki olyan sok mindent bölcsességre tanított őket, és bemutatta nekik mindazt a mérhetetlen tudást, amit már ezer évek óta kutatnak az emberek a természetben. Hogy is alakul, hogy is van a felhő, a természet törvényei, hogy is működik a fizika, a kémia is minden. És Jóistentől Ádám és Éva első kézből kapott meg mindent. Hogy ez így működik, az úgy működik, ez így van, hogy tudják az egész harmóniát, és értsék meg, hogy áll fent a mindenség, hogy tartja fenn a Jóisten a mindenséget. De sajnos ez a kapcsolat megszakadt, és ezért nehéz nekünk megérteni azóta azt, hogy milyen az, amikor naponta találkozol a tökéletes szeretettel. Mert Ádám és Éva naponta találkozott a tökéletes szeretettel, magával a szeretettel, élő formában találkoztak, a mennyei Istennel. Milyen az, nehéz nekünk megérteni, hogy naponta találkozol a tökéletes bölcsességgel, akiből minden kiindul, és naponta hajnalban a Jóisten már közeledett hozzájuk, tökéletes bölcsességével, szeretetével. Milyen a végtelen erővel találkozni, milyen a végtelen tisztasággal találkozni. Ezt nem tudjuk mi megérteni, de Ádám és Éva ezt átélte az édenkertben. Milyen csodálatos lesz, hogy majd egykor, amikor ismét lesz majd édenkert, ismét átélhetjük majd mi is. Vagyis mi nem ismét, hanem valóban először átélhetjük ezt. Csak Ádám és Évának lesz az, hogy ismét megtapasztalják ezt a csodálatos találkozást. Azt mondja a Korintusnál, mi tükör által homályosan látunk valóban. De azt mondja, de egykor majd színről színre fogok látni. És hamarosan eljön ez az idő, amit Ádám és Éva már oly sokszor átélhetett, hogy valóban felfogjuk és értékelni tudjuk a mennyei tervet és isteni gondolkozást. És egy utolsó gondolatot is engedjetek meg, mert még mindig van valami, amit
amit meg kell, hogy említsünk, hogy milyen lehetett az Édenkertben, és milyen csodálatos lesz majd a mennyországban. A Prédikátor könyvében, a 7. fejezetben, a 29. vers árul el nekünk itt egy érdekes dolgot. Prédikátor 7:29. Hanem lásd, ezt találtam, hogy az Isten teremtette az embert igaznak. Aztán folytatja, ők pedig kerestek sok kigondolást. Miért teremtette Jóisten az embert? Igaznak. Mindezen túl, amit eddig elmondtunk az Édenkertről, nem szabad elfelejtkezünk arról, hogy akkor még az ember igaz volt. Akkor még nem volt bűn. Akkor legalábbis a Földön. Mert tudjuk, hogy már a mennyben megindult a lázadás, de még a Föld ártatlan volt, és Isten képe volt maga az ember. Ő volt a maga az ártatlanság. Igaz, ott volt a jóra törekvés az emberben, ott volt a hálás lelkület. Félelem nélkül éltek az emberek. Akkor ismerték meg a félelmet, mikor először elrejtőztek. De addig nem volt félelem. Nem volt irítség, nem volt féltékenység, önzés, tele volt békességgel a szívük, tele volt örömmel, boldogsággal, semmi rossz érzés, semmi rossz gondolat, semmi hátsó szándék, mert igaz volt az ember, meg volt az embernek az az igazsága, amivel az Isten ruházta fel a teremtéskor. Ekkor még az ember ezt nem veszítette el, még a bűn nem férkőzött Isten és teremtménye az ember közé. Nehéz felfogni és elképzelni ezt a világot. Milyen lenne a világunk, hogyha nem lett volna a bűn? Hányan lennénk a Földön? És azóta sose lett volna egy veszekedés, sose lett volna egy irítség, sose lett volna semmi rossz, mindenki csak a jót és a szépet akarta volna. Szinte el sem tudjuk képzelni, hogy tényleg megvalósulhatott volna ez. De Jóisten azért indította így el az embert, mert tudta, hogy ez megvalósítható. Csak elestünk, eljátszottuk ezt a lehetőséget, de Jóisten nem adta fel. És azt mondja, hogy mindez, ami ott volt, ez ismét lehet majd az ő országában. Egy utolsó gondolatot hadd olvassak, és egy utolsó idézet a Páták és Proféták című könyv teremtés fejezetéből így olvasom. Ameddig híven követték Isten törvényét, egyre jobban tudtak ismeretet szerezni, örülni és szeretni. Tudásuk állandóan új kincsekkel gazdagodott, a boldogság új forrásait fedezték fel, és egyre tisztább fogalmakat kaptak Isten felmérhetetlen és kiapadhatatlan szeretetéről. Ma is megtörténhet ez. Ha egyre több kapcsolatunk van a Jóistennel, egyre többet az ő szeretetéből tudunk megérezni, megérteni. Egyre több kapcsolatunk lehet vele, egyre több ismeretet tudunk szerezni, egyre jobban felfogjuk az ő szeretetét az ő áldozatán keresztül, akkor valóban Istentől, Jézus által kaphatunk és kaptunk még egy esélyt arra, hogy átélhessük mindazt, amit egykor Ádám és Éva az Édenkertben átélt. A kérdés az, hogy akarjuk ezt. Én szívemből kívánom, hogy valóban vágyjunk ismét az Édenkertben. Valójában úgy írja a profétaság lelke, most hol van az Édenkert. A helyét tudjuk, hogy körülbelül hol volt. De viszont aztán Jóisten magához vette. És megőrizte. És majd ismét vissza fogja helyezni ide a földre, hogy valóban mi is részesei lehessünk ennek. Jóisten segítsen meg, hogy tegyünk meg mindent annak érdekében, hogy egykor az Isten országában mi is találkozhassunk az Istennel egy hűvös alkonyatkor, amikor jön és nevünkön szólít bennünket. Jóisten segítsen meg, hogy átéljük ezt. Amen.
Befejezésül az 549-es énekünket keressük meg, és énekeljük együttesen. Köszönjük te néked, mennye Istenünk, hogy a te ígédből valóban felénk ragyoghat az a mennyei hon, amit te készítesz a mi számunkra. Ó, köszönjük Istenünk, hogy te megteremtettél bennünket. Köszönjük, hogy te
igazaknak teremtettél, és csodálatos terved volt velünk. Ezért hálás a mi szívünk, Istenünk, és segíts meg, jó atyánk, hogy amit te valóban eredetileg szántál a mi számunkra, azt egykor mi is átélhetnénk. Most csak úgy kóstolgatjuk, minél közelebb vagyunk te hozzád, annál jobban meg tudjuk érteni, hogy mi az, hogy igazán szeretni, mi az, hogy irgalmasnak lenni, mi az ártatlannak lenni, mi az tisztának lenni. Teljesen nem tudjuk ezt felfogni. Homályosak még előttünk ezek a fogalmak, jó atyánk, de tudjuk azt, hogy van mindegyiknek egy valóságos megértése, amit akkor tudunk majd megérteni, amikor majd ott lehetünk a te országodban. Segíts Istenünk, hogy vágyjunk erre, hogy tegyünk meg mindent azért, hogy a te megváltási terved a mi életünkben is valóra válhasson. És egykor ott lehessünk a te országodban, és átélhessük azt, hogy mit jelent Isten közelségében lenni, bűn nélkül, tiszta szeretetben. Jó atyánk, erre segíts meg mindannyiunkat, hogy ez a szombat is segítne bennünket a te igéd tanácsai által, hogy oda juthassunk a te országodban. A Jézus nevében kértünk. Amen.
Isten tiszteltünk véget ért, a Jóisten áldása és békéje maradjon velünk, és adjon egy nyugodalmas éjszakát, egy pihenést, hogy holnap ismét az Úr házában lehessünk, és dicsérhessük őt. Csak annyit szeretnék kijelenteni, hogy akik itt vagyunk, már úgy készüljünk a holnapi napra. Sajnos a tegnapi nap folyamántól Erzsébet testvérnőnk elhunyt, úgyhogy holnap déli 2 órától a városi kápornában lesz a temetés. Minél többen, főleg az énekkar tagjaiból készüljünk, hogy tudjunk részt venni ezen az alkalmon. Köszönöm.